Sziasztok, Bence vagyok! És nem másról lesz szó ebben a videóban, mint a PlayStation-nek a vezeték nélküli fejhallgatójáról. A Wireless Stereo Headset 2.0-ról. Na már most lássuk, mit tartalmaz a doboz. Tehát van nekünk egy ilyen nagy dobozunk. A dobozon belül lesz majd egy kis dobozunk itt alul. A kis dobozban pedig további hasznos dolgok, vagy haszontalan. Van egy biztonsági útmutatónk. Ne etesd meg a macskával, ne tedd be a mikroba, bla bla bla. Gondolom ezt remélem nem sok mindenkinek kell használni. Ezen kívül van egy használati útmutatónk. Ebben már azért vannak hasznos tanácsok, érdemes átlapozni. Tehát van nekünk először is egy USB stickünk, ő azért lesz fontos, mert vele kommunikál a fejhallgatónk, ezt a PlayStation-ünkbe kell rácsatlakoztatni. Ezen kívül van egy rendkívül hosszú töltőnk. Szerintem ezt viccnek szánta a Sony, biztos. Ezen kívül van még egy jackdugós kábelünk, amit ugye a telefonhoz, a PS Vitánkhoz és a számítógépünkhoz fogunk tudni használni. Ezen kívül kapunk még egy kis elegáns szütyőt, amiben a fejhallgatót fogjuk tudni tárolni. Szóval, mint említettem, van egy 1-es és egy 2-es állásunk. Na már most, ha az 1-es állásra tesszük a fejhallgatót, akkor a gyári beállításoknak fog működni, tehát a gyári hangszín fog szólni a kisfülünkbe. Ha viszont a 2-esre állítjuk, akkor a játékgyártók által megadott hangszíneket tudjuk rátölteni a fejhallgatóra. Ezt a PS Store-ból tudjuk letölteni, ezt az alkalmazást, amivel tudjuk csatlakoztatni a fejhallgatót. Ez USB szükséges, tehát össze kell kapcsolni a PS-sel fizikálisan is a fejhallgatónkat, és rá tudjuk tölteni ezeket a hangszínbeállításokat. Természetesen egyedit is létre tudunk hozni. Szóval, amit még érdemes tudni a fejhallgatónak a kialakításáról, itt a fül résznél úgy van csinálva a hangszórónak a kialakítása, hogy meg van döntve, tehát rásimul a fülünkre, nem tudom mennyire látszik a kamerán, szerintem semennyire. Tehát ez azt a célt szolgálná szerintem, hogy kényelmesebb legyen, hát ez nem jött össze sajnos, mert számomra kényelmetlen, meg szerintem sok nagyfülű így lesz vele. Akinek egy kicsit nagyobb füle van, szerintem ez nem európai fejre lett tervezve, de ez az én véleményem. Ezen kívül még van ugye nekünk ez a térhangzásunk, az viszont tényleg nagyon perfekt. Jól szól, nekem legalábbis tetszik. A hangzással sincsen nekem problémám, többen panaszkodtak, hogy nem úgy szól. Az aksi is nagyon jól bírja, tényleg egy töltéssel akár 8-10 órát kihúz. Szóval ennyi lenne ez a fejhallgató, ez van a csomagban ennyi pénzért. Az én véleményem pedig az, hogyha tényleg van rá lehetőségetek, mielőtt megveszitek, próbáljátok ki, mert nem biztos, hogy el fogja nyerni a tetszéseteket. Én nem bántam meg, hogy megvettem, viszont nem vásárolnék újra ilyet. Hogy miért? Mert kicsi. Nem európai fejre tervezték. Gyerekeknek biztos, hogy jó, nagyon tetszeni fog, viszont felnőttek számára kényelmetlen lesz. Legalábbis a nagyfülűeknek, mint én. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, ez lett volna akkor a PlayStation-nek a fejhallgatója, remélem tetszett a videó, kövessetek engem Facebook oldalamon, vagy itt a YouTube csatornámon. Sziasztok!